sziasztok, vlogmas, blablabla, vlogmas, harmadik nap. Ó, ja, így fel fogom venni egy pár nap az eleje, valamikor, amikor nem felejtem el. Azért fognak kinézni egy pár videóban ugyanolyan előbeszólás. Ja, már elfelejtem. Egy hónapja voltam beteg, de még mindig köhögök, úgyhogy lehet hallani azt a hangomon, meg sokszor, főleg este elmegy a hangom nap után. Ja, oké, kezdjük a napot. Oké, nézzük, hol van. Ah, itt van hármas. Valahogy gondoltam, ott van fent a 1-2, úgyhogy a harmadik biztos itt lent lesz. Mi van ebben? Egy hóember! Ez fehér csoki! Olyan. Cserélek Ez nem akarsz ledobni? Ez a vas, azt a vasot. Ez neked nem kell? Te tudsz venni egy normális keret? Ilyen fekete? Ilyen, ja. Ment segíteni, mi? Ezek a madarak itt laknak állandóan, amikor itt ide jövünk, itt vannak. Ja, csak látod, hogy kocsira is a... Szarnak. Alpine Village! Menjünk oda, és ott van nekik egy étterem is. Elmentem anyámhoz, és Tündi küldött nekem képet, hogy Alpine-ban vannak ezek, és hát igen, kocsiból ugrottunk, és ide vezettünk. Alpine Village Torrance-ben van, ami Los Angeleshez tartozik, úgyhogy itt kellett maszk felvenni a boltba, képzétek el. Ahol mi lakunk, Narancsvidékben, ott nem kell egyáltalán sehol. De itt tele van ilyen karácsonyi dolgokkal, szerintem itt az amerikaiak nem is tudják, hogy miért vannak ott olyan azokon a csoki gömbökön ilyen célna, hogy felakasztani fára. Kellett volna ez a Milka csoki advent kalendár vennem, de hát már megvettem azt a Belgiát, úgyhogy ez van, de biztos ez finomabb lehet. Megvan! Ó, kókuszos! Mindettem! Ugye, ott igen, ilyen, ugye? Ez milyen gyümölcs? Mindettem a de van karamell, és nem tudom, hogy ez vagy a karamell. Ja, szerintem ez legyen. Ez nem, ez a cheesecake. Ez finom lehet. Ez milyen? Milyen ízű? Ez narancsos, ez milyen ízű? Ez a salted vegyes. A salted mindig jó. Fekete csoki. Itt nézd meg, itt van más. Mennyi csoki. Ó, itt van ilyen valami körte liquor. Nézzétek, itt van a... Ó, itt van ez a nagy, ami hosszú. Itt van mindenféle. Sárga, whatever. És valamit mindenféle. Ez a bull's blood, ami mondták, hogy cigányok kolával isznak. Melyiket? A bull's blood. Hogy félig kola. Ja, a bikavér. Nem, ez mindenki iszik. Nem. De itt a remekbe is adnak. Így magyarázták nekem. Vidéken. Ez mind magyar. Magyar brakot. Ilyen árak vannak itt. És még találtam itt a magyar részt. Ezt a gyulait én veszek a Johns-ba, ahol jóval olcsóbb, de találtam még pikket is, és nézzük meg, mennyi az ára. Itt van a nagyobb és kisebb, itt van egy ilyen. Kb. 13 dollár, adóval után 13 lesz. 13 dollár forintban 3900 forint egy ilyen kicsiért. Szerintetek megéri? Oké, mennyibe került ez minden? Itt van Alpine Village-nek a számlája. Az egész lett 128 és 77 cent. Cím. A cím itt van Torrance-ban, csak egy van belőle. Vettünk egy ilyen, ez ukrán tortára, ami én, hogy mondják, obszesz magyarul. Hogy, ja,
Szóval akarok csinálni, egyszer mentek egy ilyen valami ukrán összejövetelre, és én hozott, és én az egész tányérbe bevertem. Vettünk két tokai, ez a hárs levelő. Nagyon olcsó volt, ez az első alkalom, hogy itt van, és ez a másik. Ez 12.95 volt mindegyik. Ja. Vettünk narancsos. Narancsos. Citrom. Ez narancsos. Narancs cit mandarin. Ó, ja, látom. És fekete csoki. Aztán egy ilyen mindenféle vegyes. Itt van valami piros. Zselés és marcipán, gondolom. No. Aztán vettünk háromféle tibi kokusz. Ilyen mandula szűr. Vegyes. Kokuszos. Nem akartam. Vettünk egy ilyet anyámnak. Ez drága volt, ez 13 kilo. Ja, pár darabért. Ez valami francia, és biztos, hogy jó. Ez mint a mi az a pear? Körte. Likörös csoki. Viszont vettünk egy ilyen, ami, ezt tudsz Aldiba kapni. Ezt is lehet Aldiba kapni, viszont most itt volt, és elég jó árba volt. Vettünk két mák, 4,99. Ja, 5 dollár pound. Aha, és vettünk morzsa, mert itt van a legjobb morzsa is Amerikában. És vettünk kétféle pástétom. 5,38. Nagyon jó. És ez a másik. Biztosan jó. Hát, nem. Oké, szóval ez volt 128. Én nem bírtam várni. Megkóstoltam. Ez a három layer. Azt hiszem almás. Olyan jó. Megkóstolom ez is. Szóval így néz ki ez. I know, imádom azt. Nagyon édes. Finom. Megéri venni még, vagy nem? Finom, de csak jön, vastag. Nem csak csak én. Adjál időt, és csinálok neked ilyet. Konyakos likőr, nekem van ilyen konyak. Ja, az lehet csinálni, nem kell többet venni. Hát ide! Ó, azt hittem nekem adta. Cheers. Ez nagyon jó, de nagyon édes. Imádom. Szóval... Ahol az Alpine Village, még LA County-ba van, Los Angeles-be, és ott kellett maszkot viselni, de itt Narancsvidékben nem kell, de szerencsére. De nem? Mi szabad helyen élünk. Ja, most megyünk Costco-ba. Miért megyünk Costco-ba? Kolbászért. Ezért a kolbászért jöttünk. Ez a legfinom kolbász, amit itt valaha Amerikába ettem, és ez volt a kocsi, amit bevásároltunk. Costco azt hiszem Angliába is van. Elköltöttünk $229. Itt vannak minden, amit megvettünk egy egész dobozba. Lee's kávé, ez egy vietnamis kávé, amit imádok, és egy üvegbe három rész van, úgyhogy ez ilyen nagyon hígított koncentrátum, ami kell hozzá vízadni. Nagyon erős. Ebből vettünk 4 csomag, $15, aztán vettünk szárított szilva, és szárított áfonya, ami nagyon jó a muffinba, meg máshova. Anyámnak sajtot, én nem eszem ezt a sajt, úgyhogy ez csak anyámnak, de ő nagyon szereti, ez Swiss sajt. És a smoked, füstölt gouda, whisky nagyon szereti. Aztán vettem egy ausztráliai kiwi, ez a kedvenc kivim, ő sárga és mindig édes. Vettünk szarvasgomba, mousse az kenőmájas, nagyon jó árba volt, $15, 3 darabért. Egy ilyen cornbread anyámnak kellett, aztán szállított cranberry, nem tudom mi a cranberry magyarul, de ilyen piros és kicsit keserű. Matcha, ez volt $20, ami nagyon olcsó boltba, ilyen pici, $10. Úgyhogy ez nagyon-nagyon megérte. Vettünk egy ilyen nagy zacskó fokhagyma, ami majdnem 1,5 kiló. Itt most valamiért a boltokban nem volt fokhagyma egy ideig. Úgyhogy ezt vettem előre, és ledarálom, és üvegbe teszem. Aztán két ilyen gombacsomag, és még vettem elemet, mert most pont akció volt. Szóval este van, holnap vasárnap, és jön a barátnőm Mercedes, magyar Kanadából, vagyis
magyar, de Kanadába költözött, és most pont Los Angelesban, és jön holnap meglátogatni. Neki csinálok pörkölt. Itt a hús, most pirítom. Sok piros paprikával, és majd adok hozzá piros arany is. Persze ebből csinálok receptet. Szóval, kicsi sok hús, kicsi a serpenyő, de nem baj. Utána ezt fogom lassan főzni estén keresztül, kb. Olyan 8-9 óra, és puha lesz a hús. Itt befejezem ezt a videót. Köszönöm szépen, hogy végignéztetek. Most jó éjszakát!